Karcagi Nagy Zoltán önkormányzati képviselővel beszélgetünk. Hol vagyunk most képviselő, melyik körzetben és milyen beruházás zajlott most itt le? Ez a választókerületem, ahol már 2002 óta képviselem a polgároknak az érdekeit, a 6-os számú választókerület, és ennek is az egyik impozáns területe, hiszen a mögöttünk látható épület és annak a bejárója, ez a Takács Péter úti óvoda. Éppen elég sok minden történt az elmúlt években, hiszen a három közintézmény, oktatási intézmény, ami a területemen található, az Arany János Általános Iskola, a Jókai úti óvoda és a Takács Péter úti óvoda. Nos, ez a Takács Péter óvoda, és mind a három intézménynek én már a képviselőkeretből bizonyos technikai eszközöket, meg amire szükségük volt, tudtam biztosítani az elmúlt évek során. Ezt nagy örömmel tettem, és a tagovoda vezetőkkel, illetve a óvoda vezetéssel természetesen egyeztetve. Ez nagy örömükre szolgált a pedagógusoknak, az óvodásoknak, a szülőknek, nagyszülőknek, tehát mindenki ennek az előnyét élvezhette. És itt pedig egy új momentumhoz érkeztünk, hiszen a Takács Péter úti óvodának a bejárója, a kapu bejárója sajnos nagyon megrongálódott állapotban volt, és amikor itt jártam, ezt én észrevettem, hogy itt szinte bukdácsoltak, meg alig tudták a babakocsit betolni itt ezen a bejáron, meg a kerékpárokkal is, meg a gyerekekkel is, stb. Tehát körülményes nagyszülők, szülők, stb. Arra gondoltam, hogy milyen szép lenne, hogyha ez a rongálódott bejáró, kapu bejáró rendbe lenne téve. És a képviselői keretemből sok más egyéb dolog mellett, amire futott a legfontosabbakra, tudtam erre egy bizonyos összeget áldozni, és ezt a óvoda vezetőivel már a napokban újságcikkben is megemlítettük, hiszen annak kapcsán találkoztunk itt a szülőkkel is, meg az óvoda vezetésével, hogy hál' Istennek sokkal kulturáltabb lett az óvodának a bejárója. Ezt milyen keretből sikerült önnek megvalósítania? Hát abból a keretből, ami már most szerencsére évek óta a képviselőknek 2 millió forint körzetenként, tehát azért a város költségvetését, ha nézzük, 16 millió forintot tudunk kiszorítani egyéb feladatok és költségek mellett a képviselőknek a képviselői keretre, tehát arra, hogy a körzetben található, választókerületben található bizonyos nagyon fontos felújítási dolgokat, járda, kátyú, árok, stb. Ilyesmi jellegű, vagy éppenséggel egy közintézménynek a kapubejárója, mint ahol most is vagyunk. Ezeket tudjuk fedezni, és akkor fontossági sorrend alapján összeállítjuk, hogy melyik, amelyikre sor kerülhet, és azt próbáljuk meg beleszorítani a képviselőkeretbe és megoldani. Képviselő, köszönöm szépen az interjút. Én köszönöm szépen a megkeresést.